akkor elindulunk napi utazásunkra, ami Sziget-keleti oldalán, dél-keleti oldalán van alapból. mi a neve? Lamai. Lamai településre megyünk? Lamai településre megyünk. Na mesélj életem, hova jöttünk? Erre nem készültem fel. Először akkor körbenéz. Mi a neve, ahova jöttünk? Rockfather and Rockmother. Szóval ez lesz a mama, az meg ott a papa a fütyivel a tetején. És van egy faj. Szóval ez itt már Lamai. Lamai nevű település. Azt mondják, hogy ez nem olyan busy, mint ott fönt éjszakon. Ilyen tiszta és sima a víz. Abszolút leátni az aljáról.